Orinoco-vidéki népei özönvíz legendái második rész a más népek legendái. Piaroa, Guairo és mások a Piaroa nép legendája. A Piaroa nép, körülbelül 15 000 tagú, az Orinoco-Ventuari régióban lakó, némileg eltérő özönvíz legendát tartanak fenn. Az ő teremtési mítoszukban. Idézet: az Vajari, a teremtő isten, létrehozta az összes elemet, az állatokat és az embereket. De később egy katasztrofális esemény jött, az nagy víz, amely majdnem megsemmisítette az világot. A Piaroa azt hiszi, hogy a Cerro Autana, az Autana-hegy, szent helye az ezeknek az eseményeknek. A Guairo legenda, az Guairo nép az Orinoco vidékén az alábbi szövegvariációt tartotta fenn. Idézet: az gonoszság és az erkölcstelen viselkedés az emberek között elég volt ahhoz, hogy az Isten özönvizet küldjen. Az Guairo nép emlékezete hasonló, mint ahogy Noé interpretációja részben hasonló az ő legendájukhoz, de az ő verzióban az egy magas hegy mentette meg az embereket, nem egy bárka. A Wounaan nép az Wounaan nép, Colombia Venezuela határvidékén, egy álomjelentési alapú özönvíz legendát megőrzött. Idézet: az Isten álmodban figyelmeztetett az embereket az özönvízről. Az üzenete így szólt: a nagy vízözön közeleg, amely az világot elönteni fogja. A jó emberek figyelembe vették az figyelmeztetést, és Balsa Gerenda, faúszók, aláépítették házaikat, így lebegtek a víz fölött az özönvíz alatt. Megjegyzés: ez hasonlatos Noé történetére. A Girara és Airico nép az Girara és Airico nép, amely az Venezuela-Colombia határvidéken él, az ősisten azt hirdette, hogy az ő mindent a semmiből teremtett, és azt megsemmisítette az emberek elleni özönvízzel, azok a bűnök miatt. Ez a legenda az egyik legősibb és legderekabb lelkiismeretű változata az amerikai özönvíz mitológiának. Az Acagua nép az Acagua nép, amely az Venezuela belső területein élt, egy hegymenekülési legendát őrzött meg. Idézet: az nagy és erős esőzés árasztotta el az világot, amely mindent pusztított. Az ősapánk egyik tagja, aki nagyon bölcs volt, észrevette az esőzés, és az családot felvonult egy nagyon magas hegységre, azért, hogy életben maradjon. Az összes más ember meghalt az özönvízben. A Humboldt dokumentáció Alexander von Humboldt német természettudós és felfedező, 1769–1859, az egyik legfontosabb európai dokumentálója az Orinoco-vidéki özönvíz legendáknak. Az ő Kozmosz és Personal Narrative műveiben részletesen feljegyett az Tamanat legenda teljes szövegét, az feliratok helyét és leírását, az Orinoco sziklái mentén az különböző népverziók a legendáról, az közös mítoszelemek az összes Orinoco-vidéki nép között. Humboldt azt feltételez, hogy ezek az özönvíz legendák nem csak szájhagyomány, hanem egyedülálló valódi történelmi eseményeknek lehetnek az emléke, amely megtörtént az Orinoco vidéken a holocén időszakban, az utolsó jégkor után, amikor a tengerszint emelkedés vagy nagy folyami áradások pusztító hatást gyakorolt az őslakos közösségekre. A sziklafejezetek, az ősi monumentek az egyik legmerészebb és legmagyarázhatatlanabb eleme az Orinoco-vidéki legendáknak az, hogy az feliratok valóban léteznek a sziklák között. Idézet: a nagy magasságban, a sziklafalakon és sziklás előtöltéseken vannak ezek az ősi fejezetek és jelölések,
amelyeket az Tamanac, Piaroa, Guairo és más nép egyaránt megemlít az ő legendáiban. Humboldt azt javasolta, hogy ezek az feliratok az előző, ismeretlen civilizáció nyomai lehetnek, amely az ők által ismert őslakos csoportoknál jóval korábbra nyúlhat. Az tudományos megközelítés, a modern kutatók az Orinoco-vidéki özönvíz legendáit az alábbi szempontok szerint értelmezik: első. Valódi geológiai események tükrözése, azután az utolsó jégkorváltozás után, körülbelül 6010 évvel ezelőtt, az tengerszint emelkedés és folyami áradások. Valóban megsemmisítő hatást gyakorolt az kontinensen. Második kulturális memória. Az Orinoco-vidéki őslakosok a szájhagyomány útján megőrizték az ezeknek az történeti eseményeknek az emlékezetét, amit azután több ezer év alatt továbbadtak. Harmadik spirituális és mitológiai rétegek. Az idővel az özönvíz legendái teológiai és etikai üzeneteket kaptak, ahol az emberi gonoszság és istenség büntetésének mint központi témák jelennek meg. Az Venezuela Orinoco vidékének özönvíz legendái tehát nem csak mitológiai szövegek, hanem az emberiség legősibb történelmi emlékeinek egy fontos archívuma, amely az 6010 éves geológiai és kulturális változások tanúi. Értelmezés: itt tagadhatatlan az írásos bizonyítékok. Amit még erősít a szájhagyomány, a kommunikációs emlékezés. És az egészre még ráerősít, hogy nem egy nem kettő nép emlékezetében van meg a vízözön, hanem rögtön 7 nép azonos emlékezete. A folyó mentén 50-60 nép éghetett, de az idők folyamán kihaltak, beleolvadtak más népbe, vagy még nem fedezték fel őket, csak a hírüket mesélik az ismert népcsoportok. Így ez a hármas kapcsolódás annyira erős, hogy értelmetlen a tagadása. Egy megoldást tudottak a történészek. Az egészet elhallgatták és elástál a fiók mélyére. A bizonyítékokat tovább kutatjuk. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!